Sziasztok, éltársak! Ismét egy újabb kés kerül bemutatásra, de mielőtt még ennek nekiállnék, egy kis technikai információ. FHD-be lesz fölvéve ez az anyag, különösképpen tekintettel arra, hogy elég meleg van, és én telefonnal szoktam rögzíteni, és a telefonom a 4K-t nem szereti ilyen melegbe. Már voltam kint ezzel a késsel itt az erdőbe, szerettem volna csinálni róla anyagot, de egyszerűen túlmelegedett a ketyerém, pedig nem egy szar telefon, amivel fölveszem, de remélem így is át fog jönni minden. És akkor jöjjön a kés maga. És Sámánnak az egy új kése, ez a Heavy Duty Bushcrafter kés, amit itt előttem láttok. Az a megtiszteltetésért, hogy Németh Laci látta a Bovimról a videót, tetszettek is, sőt a rövid videók minden, és szó-szót követett, és ezt a kését tesztelésre megkaptam tőle. Ez nekem nagy megtiszteltetés, ezt így köszönöm szépen, remélem rászolgálok majd erre is, hogy esetleg a későbbiekben is tesztelhessek. Ezt a kést egyébként szerintem már láthattátok Sámánnak a bemutató videójába. Ez a citromsárga fiberrel ellátott késecske. Most ugye miután voltam már kint vele, akkor egy ilyen első tapasztalatos videót szerettem volna fölvenni, de hát most már ez nem az első tapasztalat lesz, nyilván. Gyorsan fussunk át az adatokon. Első körben gyorsan a tokot lerendezném. Már csak azért, mert ennek a toknak majd még, ez most még egy kicsit kemény, de föl fogja venni szerintem szépen a kés alakját. Itt már kicsit érzem, hogy domborodik. Egy marha erős marha bőrtok. Kis képzavar, de igen. Szóval ez egy jóféle bőrtok, és itt van rajta ez a kis kedvencem. Ez amióta a Sámán Bovin van egy ilyen D-gyűrű, hát én azóta kb. Minden késen szeretnék egy ilyen D-gyűrűt látni, mert marha praktikus, tényleg, nekem nagyon tetszik. Látjátok, még kicsit feszül benne, szoros, hát ebből nem tudnám most így kiszedni a kést, mármint úgy, hogy így rázogatva, tehát ez még így is nehéz. Ez most azért nem lesz az oldalamon, mert ennek a toknak még egy kicsit puhulnia kell, de ez egy nagyon jó tok lesz szerintem a későbbiekben, főleg ha már könnyebben kibejár. Látjátok, ilyen vastag, ez több milliméter, ez legalább 3 milliméter, ha nem 4. Azért ez nem kevés. Itt van egy kisebb nyers része, hát alternatív bőrös fenérsre azt mondom, hogy még talán ez is jó lehet, de ez nyilván nem ez csak így megjegyzem, ez nem a rendeltetésszerű használata. És akkor jöhet maga a kés. Heavy Duty Bushcrafter kés, rövidebben HDB, és lehet, hogy így is fogom majd ezután mondani. Nos, ez is körülbelül, ez mondjuk a Bozót műves 12-esnek talán egy kicsit feltuningolt változata, Isten igazából, sőt, úgy feltuningolt, a leginkább szembeötlő ahhoz a késhez képest, hogy szélesebb a penge, illetve egy elég komoly, hát ilyen kicsit taktikai jelleget ölt ez a törővég, ami rajta van. Sleipner acél egyébként. A teljes hossza, ha jól mértem, 257 mm, de
lehet, hogy van rajta egy pár milliméter ide-oda, úgyhogy mondhatjuk ebbe a 10 incses erdélyi kések közé simán befér. Mert ezt is megtanultam, hogy van ilyen, hogy 10 incses erdélyi kés. Na mindegy. A penge hossza az olyan 125-123 mm, az a baj, hogy tehát ha innen mérem, akkor egy kicsit hosszabb, ha innen, akkor rövidebb, nagyjából annyi. A markolat is hasonló, illetve maga a panel egy kicsit rövidebb, és egy félig rejtett zsinórfurat is van benne, ami nem osztám szoros, hogy ott van. Majd mindjárt azt is kitérek arra, hogy miért nem probléma. A penge vastagság az egy 6-os Sleipner, ugye, 6 mm vastag. Itt fölül van új támasznak 4 darab ilyen bereszelés, és egy elég jó kaparó éle van a késnek. Igen, és hát maga azért ezt a hegyet, tehát itt ebben úgy van anyag. Azért ez durva. Selmán későjére egyébként is jellemző ez a masszív kivitel, amit én nem bánok, mert szeretem az ilyen késeket. Ezért is örülök neki, hogy engem kért föl, mert legalább tudok a kezembe venni ilyen késeket. A penge szélessége, hát én 41 mm-t mértem, de lehet, hogy csak 40. Mondom, itt lehetnek mérési hibák benne, én ezt nem állítom. És kapott egy szép nagy levezető élet, és a vége egy kicsike kis konvex élszalagban végződik. Na most ez egy kicsit ilyen talán Skandivexre hasonlít, vagy ahhoz azt lehet mondani, hogy ez egy Skandivex leélezés, ami szerintem a metszőképességéhez igencsak hozzátesz. Most szeretnék mutatni nektek, van egy ilyen élszögmérő sablonom, és hát nézzük meg, hogy maga a levezető él az milyen szögbe van. Hát igen, van itt rajta 120-as, kérdezitek mire kell, a 120 az mondjuk jó a fúrókhoz. Na, és akkor itt van a 15-ös, és ez pont ráillik, ha látjátok. Talán így né. Tehát 15 fok maga a levezető él, az élszalagot azt nem tudom nektek megmondani, de nagyon jó, finom éle van. A múltkor, amikor itt kint voltam, farigcsáltam vele egy kicsit, és már tetszett. Ez a 15 fok, hát ugye Skandi él azért nem jó egy ilyen késre, mert azért ebben van anyag bőven, és azért ezzel csapkodni is lehet. Most szeretnék még mutatni valamit. Itt van Selmánnak a bovia, és ennek is megnéztem ezt az élszögét. Na most ugye miután én már megnéztem, itt tudom, hogy hova kell betenni. Ez meg 17,5 fok. Illetve igen, 17,5 fok. És ettől nem csak ugye az él számít az, hogy fog vágni, de azért a metszőképességhez az sem baj, hogyha a levezető él megfelelő. Nos, ugyanezzel méricskéltem még néhány ismertebb kést odahaza. Egy Terra Yakari pukkót, azt megnéztem, az azt hiszem 20 vagy 22,5 fokos levezető éle van, és ehhez kap egy mini élszalagot. És egy Garberget is megnéztem, egy Mora Garberget, csak az érdekesség kedvéért, és hát az igen meglepő volt, az 27,5 fokos levezető élet kapott, és ugye, hogy repeszt a kés, esetleg mondjuk kajánál, vagy ennél annál, hát az bizony nem csak a penge vastagságtól függ, hanem ettől is.
ugye az, hogy vastag a penge, az nem kell, hogy megijesszen senkit szerintem. Az csak a megbízhatóság jele lesz, a gerinc erős, lehet csapkodni. A megfelelően kialakított levezetőélek, élszalagok kialakítása ebből a szempontból, a kés használhatóságát szempontjából szerintem sokkal jobban számít. A tömeg. Hát a kés maga így 462 g, tokkal együtt 666, ezt itt hagyjuk is, és a markolat anyaga az FR4, ugye, és ez a sárga fíber, amit mondtam. Pontosan most nem tudom, mivel van föl rögzítve ezek, hogy most korbicsavarok vagy szegek, ezt most így nem tudom nektek megmondani. Ezt esetleg a sámán videójából nézzétek meg. Ugye mondtam, hogy Sleipner 60 Rockwellre van edzve. Hát úgy nagyjából ennyi a technikai adat. Amit még szeretnék, ugye itt mindenféle állat minták vannak, hát ha így nézed, akkor ugye ez ilyen halacska a markolat. Ugye itt mondjuk, hogy itt a farka, és akkor így előre fel a feje. Ha így nézed, akkor ez a törő véggel ellátott ilyen markolat vég, ez ilyen, hát madárfej. Ilyen taktikai madárfej, mondjuk így. Amit akartam mondani, tehát ugye 8-9-es mancsón van, olyan jól beleillik a markolat, hogy az valami hihetetlen. Mikor először kezembe vettem ezt a kést, és így megfogtam, mondom, ez tényleg jó lesz. Ez jó fogni. Jó fogni, nincs az, hogy itt nyom, ott nyom, akármi, valahogy úgy éreztem, hogy frankó. És ha megnézitek, ugye itt van egy integrált újvédő, itt pedig van itt a madárfej miatt egy ilyen kiálló rész, tehát egyszerűen körbeöleli a kezedet szinte. Körbeöleli. Brutál jó. Tehát nagyon jó fogása van. Egyik haveromnak ugye a kezébe nyomtam, akinek ilyen 10-11-es kesztyű kell, tökéletesen beleillett a mancsába, és ez neki nagyon tetszett. Szóval szerintem ez egy nagyon jól kialakított kés. Ugye azt szeretném hozzátenni, hogy így nagynak tűnik valakiknek, esetleg nagy is ez a kés, de alapvetően ez ilyen közepes méretű kés szerintem inkább. Mondjuk egy Falkniven S1 hasonló pengehosszal rendelkezik, csak sokkal vékonyabb, sokkal keskenyebb minden rajta, sokkal filigránabb. Most pengehoz tekintve S1 túl hosszú valami, és az, hogy ugye 462 g, azt szeretném hozzátenni, hogy ez a 462 g, csak hogy tudjuk hova tenni. Egy Falkniven A1X, az gyári állapotában 400 g, most az én G10 panelekkel ellátott verzióm már 430 körül van, és a Recon Scout, a Cold Steel Recon Scout sem nehezebb ennél a késnél. Csak hogy tudjuk, hogy hova tegyük a tömeget. És még egy apróság, hát itt van kb. A csavarnál a tömegközéppont, vagy csavarnál, szegecsnél, fene tudja. Tehát itt van valahol a tömegközéppont, ugye szinte, tehát a csukrónak nem kell külön dolgozni, hogy itt még a súlyát játsszál, amikor dolgozol. Érdekes módon, hogy ennek a tömegét sokkal kevésbé érzi az ember nehéznek, mint mondjuk egy Reconnak, ugye, aminek van, vagy nem is tudom, mit tudom én, a 190-es pengével van, tehát jóval hosszabb, ugye máshol van a súlypont, meg mit tudom én, és úgy érzed, hogy úgy elől van a súlypont egy kicsit ehhez képest.
És itt meg egyszerűen, amikor én ezt használtam, nem annyira érződött ez az egész. Szóval ilyen erdőbe való késnek bőven jó. Ezzel már lehet bőven csapkodni. És nem lesz az, hogy itt még így fogom, úgy fogom, amúgy fogom, hanem egyszerűen meg kell fogni, így, normálisan, és azért mondom, hogy nem biztos, hogy annyira szükségetetik ez a zsinórfurat, bár szerintem nem veszel belőle semmit, akinek tetszik, nem tetszik. Nekem azért ez nem rossz. Olyan úgy beleül a kezedbe, hogy esélytelen. Hogy ezzel repüljön, hát ahhoz valami kell, hogy legyen a kezeddel. Szerintem. Tehát ez egy nagyon kényelmes markolat, tényleg még az én kezemben is jól működik. Úgyhogy hát legyen ennyi a bevezető, és akkor jöhetnek a továbbiakban ezek a ütőfázós videó, meg amit ilyenkor szoktam csinálni. Majd valahogy a metsző képességet megpróbálom bemutatni, bár hát azt nem tudom, hogy fogom tudni, de igyekszek megoldani majd a problémát. Na.